Na, kérem, tisztességes utazóközönség, nézzük meg. Jól lakott. Úgy, porkol is. Hello! Hello, pajtás! Keljél fel szépen? Hello! Ébredj föl! Mi van a szemeddel? És ki a szemed? Egyetemista vagy, barátom? Ja, ott a kajádnak a másik fel, akkor még takaríthatok is utána. Na, pajtás, keljél fel, légy szíves, hello? Hello? Ébredj föl, nem otthon vagy. Meg vagy, barátom? Hello? Na. Beszélsz magyarul? Érted, amit mondok? Oké, akkor megteszed, hogy fölkelsz, nem otthon az ágyba vagy, hanem a buszon. Jó? Keljél fel, légy szíves. Na, úgy, lapátod ki onnan a lábadat, ügyesen. Segítek, hogyha esetleg kell. De tápászkodj föl. És utána szállj le, kérlek, a buszról, mert olyan mocskot csináltál ide nekem, hogy nekem ezt még el kell rendezni. Hát, jó? Keljél fel szépen. És addig leszünk barátok, még magadtól megcsinálod, jó? Mert ez, amit ide leborítottál, ne aludj vissza, magadtól szállj le, légy szíves, jó? Kelj fel, mert elfogy a türelmem, ott szépen fogd meg, szálljál le, jó? Mert nekem még mielőtt indulok járatba, még ki kell a szarodat ganézzam utánad, jó? Kelj fel, légy szíves. Kelj fel, mert most még türelmes vagyok, de ez nagyon gyorsan el fog fogyni, és segítek. Az viszont nem fog tetszeni. Keljél fel, légy szíves. Jó? Jobban örülnénk, mind a ketten jobban járunk, ha magadtól leszállsz a buszról, jó? Aha. És légy szíves. Tehát ne kelljen mondani. Nézd meg, mit csináltál oda, látod? Hagyd ott, ne kend össze, ne, ennek ott tort, mert akkor még nagyobb munkát csinálsz nekem. Szedd össze a motyódat, szállj le, légy szíves a buszról, hogy a busz ki tudja takarítani. Járatba kell menjek, és tiszta busszal fogok kiállni. Ha sokáig föltartasz, akkor nem tudok kiállni a busszal járatba. Jó? Azt, ami van ott a földön, azt szedd fel, légy szíves, nézd meg, ez mind a tiédé, az dob ki, légy szíves, meg ezt, meg azt vidd el, és utána szállj le, jó? Többit meg majd én elrendezem, csak szállj le, kérlek, a buszról. Vedd fel azt a kis kanalat, és ki tudod dobni, itt van egy kuka. Jó? És akkor... Menj le, kérlek, jó? És akkor én elmegyek takarítani.